Láttál már ilyen képeket? Téged is felidegesítettek? És esetleg te is úgy gondoltad, hogy ha nem tudsz ezen változtatni, akkor véletlenül meg fogod ölni az egyik családtagodat? Nem? Akkor el kell keserítselek. Lehet, hogy mégsem biztosan tudod, mi az az OCD. Sziasztok! Én Veronika vagyok, és ez a videó az OCD-ről fog szólni. Bevezetésképpen gyorsan egy kis anekdotával szeretnénk kezdeni. Az elmúlt hetekben valamikor egy szaktársammal utaztam épp hazafele, és előjött az, hogy igen, nekem van egy OCD diagnózisom egy pszichiáter által, és hogy őt személy szerint mennyire felidegesíti az, hogy az emberek mennyire nem tudják, hogy mi az OCD, mennyire helytelenül használják ezt a kifejezést, és mennyire el van bagatelizálva ez a betegség. És annyira jó érzés volt megtudni, hogy ez nem csak azokat idegesíti, akik valóban OCD-sek, hanem olyan embereket is, akiknek nincs erről diagnózisuk, hanem egyszerűen látják az összefüggéseket, úgyhogy ha nézed ezt a videót, innen is nagyon puszi, és nagyon köszönöm, nagyon jól esett. A vicces az, hogy 2 nappal ezelőtt, az eset előtt írtam meg ennek a videónak a scriptjét, és nagyon örültem, hogy ez akkor egy valós probléma, és az emberek látják, hogy erre szükség van, és ennek nagyon-nagyon örültem. Október 12 és 18 között pedig egyébként az OCD hete, vagy az OCD tudatosság hete van. Ez egy nemzetközi ünnepi hét, amikor az OCD-s betegek, illetve különféle szakemberek esetleg, mint az adott például is láthatjuk, olyan emberek, akik se nem betegek, se nem szakértők, csak érdekli őket ez a téma, ők próbálják felhívni a figyelmet az OCD-vel kapcsolatos félreértésekre és arra, hogy a világ minél tudatosabban kezelje az OCD-t és az ezzel élő embereket. Ennek kapcsán készül el pont most ez a videó, úgyhogy remélem élvezni fogod. Vágjunk bele! Az első és legfontosabb, mi az az OCD? Nos, az OCD egy mentális betegség, egy mentális zavar. Oké, mondhatnád, hogy ez teljesen egyértelmű, nem? Nos, nem. Elmondom ugyanis, hogy ezzel mit zárunk ki. Ezzel kizárjuk egyrészt azt, hogy az OCD egy neurodevelopmentális zavar, mert nem az. A neurodevelopmentális zavarok ugye azok, amikor az agy fejlődésében van valamiféle eltérés, probléma. Ezek nem gyógyítható zavarok, és örök életre az ember személyiségébe beleépülnek. A másik dolog, ami miatt ez fontos, az az, hogy az OCD nem egy személyiségzavar. A személyiségzavarok olyan már rögzült pszichiátriai zavarok, amik teljesen beleépültek, szerves részévé váltak az adott páciensnek a személyiségének. Tehát ezek sokkal komolyabb betegségek, ez nem azt jelenti, hogy a mentális betegségek nem komolyak, nagyon-nagyon komoly dolgokat tud okozni egy mentális zavar, de a személyiségzavar az már egy rögzült zavar, tehát sokkal nehezebb abból gyógyulni. Itt fontos megjegyezni, hogy van kényszeres személyiségzavar, azonban ez nem egyenlő az OCD-vel. A kényszeres személyiségzavar a személyiségbe épül, rögzül. Mondhatnánk azt, hogy ez egyfajta továbbfejlett OCD, ez nagyon nem szakmaias, viszont így könnyen megérteni. A kényszeres személyiségzavarban szenvedőknek minden percét befolyásolja ez a személyiségzavar, míg az OCD-vel élőknek vannak olyan pillanatai, amikor esetleg az OCD nincsen jelen. De akkor térjünk is vissza az OCD-re, ugyanis ez a fő témánk. Mi ez az OCD pontosan? Nos, az OCD egyébként egy mozaik szó. A betegség angol nevéből eredeztethető, ezért írjuk mindegyik betűt nagybetűvel. Az OCD az Obsessive Compulsive Disordernek a rövidítése. Ez magyarul annyit jelent, hogy Obsessive Compulsive zavar. Tudom, ezzel igazából nem mondtam semmi újat, de mindjárt kifejtem. A betegség neve tulajdonképpen le is írja kvázi akkorképet. Mi az OCD? Az OCD obszessziókból és kompulziókból áll. Az obszessziók, vagy kényszergondolatok olyan gondolatok, amik az adott személynek a fejében kvázi kiűzhetetlen gondolatokként vannak jelen. Ezek óriási szorongást okoznak, rettentő sok félelmet és stresszt okoznak az adott páciensnek.
Itt fontos megemlíteni, hogy az OCD-s beteg sok mentális zavarban szenvedő beteggel ellentétben teljesen tudatában van azzal, hogy ezek kényszergondolatok. Teljesen tisztában van azzal, hogy ezek irreális gondolatok, és nem logikus a gondolatvezetés, ami éppen a fejükben zajlik. Az OCD-s beteg ennek ellenére nem tudja letenni ezeket a gondolatokat, amik óriási stresszt, szorongást okoznak benne. A kényszergondolatok esetén a legtöbb beteg arról számol be, hogy úgy érzi, mintha nem is a saját gondolatai lennének, hanem mintha valaki más beszélne az ő agyukban. Ez azért is nagyon fontos, mert ezért sokan összekeverhetik ez alapján, a dolog alapján a skizofréniával, de ez nem igaz, mert a skizofrén betegek teljesen más tüneteket tapasztalnak, illetve ők nem tudják elkülöníteni, hogy mely gondolatok a sajátjaik, és melyek nem. A kényszergondolatoknak több nagy típusa is van, nézzük meg ezeket. Az első az agresszív kényszergondolatok. Ide tartozik minden olyan, ami bármiféle testi vagy lelki sérülést okozó kényszergondolat. Az agresszív kényszergondolatoknak is van 3 nagyobb csoportja, amit el szoktunk különíteni. Ezek a csoportok inkább útmutatók, nem egy túl tudományos alapokon nyugvó dolog, de be tudjuk kategorizálni, hogy milyen fajta kényszergondolatai vannak az adott személynek körülbelül. Mielőtt belekezdenénk, nagyon fontosnak tartom megemlíteni, hogy a példák egy részét én találtam ki, azonban ezek teljesen reálisak. A példák másik részét internetről, olyan fórumokról, ahol OCD-s betegeknek csoportjai működnek, vagy esetleg saját életből, esetenként pedig ismerősök életéből szedtem. Azonban sehol nem fogom megmondani, hogy ez valós példa, vagy sem, nem szeretnék semmilyen személyes adatot kiadni, vagy bárkinek a betegségével példálózni, úgy, hogy az beazonosítható legyen. Az első alcsoportja az agresszív kényszergondolatokkal, az a másokkal megtörténő agresszív kényszergondolatok, tehát például édesanyámat elüti a villamos, a testvéremet felfalja egy medve, stb. A második az a saját magammal, tehát az adott pácienssel megtörténő agresszív kényszergondolatok, tehát engem eszik meg a medve, esetleg engem üt el a villamos. A harmadik pedig, ez a legbonyolultabb, amikor általam történik valamilyen agresszív esemény, tehát én okozom azt az adott eseményt. Ebből is van olyan, amikor másnak okozom ügyet, tehát én fogok valakit megölni, esetleg mondjuk véletlenül, vagy úgy, hogy erről nem tudok. Ez is nagyon gyakori egyébként a kényszergondolatoknál, hogy behozza azt a fajta hozzáállást, hogy mindezt a beteg véletlenül teszi, esetleg nem tud róla, vagy elfelejti. Ez ugye az agynak az a fajta funkciója, hogy tulajdonképpen teljesen tudjuk reális énünkkel, nem az OCD, hanem a reális énünk teljesen tisztában van azzal, hogy ezek irreális dolgok. Tehát én mondjuk önmagamtól nem ölném meg mondjuk az édesanyámat, viszont az OCD azt mondja, hogy meg fogom ölni édesanyámat. Ezt egyfajta enyhítő mechanizmusként hozzátesszük a kényszergondolathoz, hogy de csak véletlenül. A másik pedig ugye az, amikor saját magammal teszek valamiféle agresszív dolgot a képzeletemben, ez nagyon fontos, tehát magamat bántom, magamat fogom megölni, stb. Ebben nagyon-nagyon fontos kiemelni, hogy az agresszív kényszergondolatok és az összes többinél, és ezt még ki fogom hangsúlyozni párszor, mert ez tényleg nagyon fontos, a beteg nem szeretné ezeket a dolgokat. Nem ő szeretne ezen gondolkodni, és nem szeretné megtenni ezeket a dolgokat. A kényszergondolatok azért okoznak akkora stresszt, mert az adott páciens fél attól, hogy mi van, ha ez mégis bekövetkezik. Tehát, hogyha egy adott páciensnek az a kényszergondolata, hogy úristen, meg fogom ölni az anyámat, az nem azért van, mert utálja az anyját, nem azért, mert szeretné megölni az anyját, hanem azért, mert kötődik hozzá, és ezáltal az OCD ezt tudja legkönnyebben támadni. Ez ugyanígy igaz azon kényszergondolatokra is, amik az adott személlyel kapcsolatosak, tehát az, hogyha egy OCD-snek az a kényszergondolata, hogy mi van, ha véletlenül mondjuk megölöm magamat, az nem szuicid hajlamnak tekinthető, ugyanis nem szeretné megölni magát, nem szeretne meghalni, mert az már egy tudatos, saját gondolat lenne, nem pedig az OCD által okozott probléma.
Tehát, ha egy OCD-s beteg azt mondja, hogy ő nagyon retteg attól, hogy mondjuk véletlenül bánt téged, ne ijedj meg, mert nem fog bántani téged. Egyrészt azért, mert retteg tőle, hogy megteszi, tehát még ha akarná, se tenné meg, mert akkor tulajdonképpen nyerne az OCD. Másrészt pedig azért, mert ezek, mint mondtam, irreális gondolatok. Az agresszív kényszergondolatok után a második nagy csoport a szexuális kényszergondolatok, ami egy óriási tabu. Nyilvánvalóan ennek megvannak az okai, ugyanis a szexuális kényszergondolatok elég komoly dolgokat tudnak tartalmazni. Itt is fontos kiemelni, hogy a páciens nem szeretne erre gondolni, illetve nem tartja izgatónak vagy különlegesnek, jónak, olyan dolognak, amire vágyna azt a gondolatot, ami éppen a fejében van. Tehát ha egy gondolat izgató, csak azért tabu, mert mondjuk társadalmilag nem elfogadott, de ezt szeretné a páciens, az nem egy kényszergondolat. A szexuális kényszergondolatokba bármi beletartozhat. Nyilván itt is van olyan, amikor mással történik, vagy mással is velem, esetleg csak velem, bármi ilyesmi. Tartozhat ebbe pedofil, állatokkal történő, családtagokkal történő, esetleg megerőszakolás által történő szexuális viszony. Ez mind nagyon-nagyon gyakran előfordul, és nem tabu, ugyanis nem szeretne erre gondolni a páciens. A páciens fél attól, hogy ez megtörténik, fél attól, hogy esetleg ő ezt megteszi, fél attól, hogy esetleg vele ezt megteszik, tehát ezek nem az, hogy valaki pedofil, vagy szeretne állatokkal szexelni, ez az, hogy ő neki van egy irreális félelme attól, hogy mondjuk véletlenül megtámadja egy kutya, és le fognak feküdni. Nyilván ez nem egy túl reális félelem. Ez természetesen kapcsolódhat agresszív kényszergondolatokkal, ugye mondom, ezek nem egy exakt, tudományos kategóriák, ezek segítenek behatárolni az adott kényszergondolatot, de például lehet olyan, hogy mondjuk megerőszakolnak, vagy én megerőszakolok valakit, tehát ennél ugye már rögtön meg is jelenik az erőszak, tehát az agresszív mi volt a kényszergondolatnak. A következő nagy csoport az elég híres szimmetriával, illetve renddel foglalkozó különféle kényszergondolatok. Ezt a legegyszerűbb elképzelni, nyilván ezért is lett ez a leghíresebb, mert ezzel a legegyszerűbb kapcsolódni, nehezebb elhinni azt, hogy valaki akaratán kívül azon gondolkodik órákon át, hogy mondjuk mi van, ha az anyjával fog szexelni, mint azt elképzelni, hogy valakit idegesít, hogy nincsen rend. De ezek nagyon-nagyon ritkán állnak csak önmagukban, hogy szimplán idegesíti őket, hogy nincsen rend. Ezek nagyon gyakran csatlakoznak több különböző kényszergondolathoz. Tehát, hogyha az adott ceruza nem áll egyenesen, akkor amiatt meg fog halni az anyám. Tehát az én hibám lesz az, hogy meghal az anyám, mert én nem állítottam egyenesre azt a ceruzát. Nyilvánvalóan minden ember úgy gondolja, hogy úristen, tök egyértelmű, hogy ez nem történik meg. Tök egyértelmű, hogy ha meg is hal az anyám, semmi köze nem lesz ahhoz, hogy ez a ceruza Ferdinánd. Ugye? Igen. És az OCD-s beteg is tudja ezt. De benne van az irreális, teljesen fölösleges, mégis óriási stresszt okozó gondolat, hogy mi van, ha mégis. Ugyanehhez tartozik a különféle tisztálkodással, tisztasággal, fertőzésekkel kapcsolatos kényszergondolatok következő nagy csoportja. Ez szintén tényleg lehet bármi, különféle megbetegedésektől való félelem, különféle félelem a kosztól, vírusoktól, esetleg a tisztálkodás hiányától, esetleg félelem a közösségi közlekedéstől, mert azon elkaphatsz ugye valamilyen betegséget, esetenként különféle félelmek orvosi dolgoktól, tehát hogy például nem elég steril például az az oltóanyag, vagy az a tű, amivel neked azt beadják, vagy esetleg olyan, hogy valamelyik szeretted meg fog betegedni, ebbe esetleg ugye bele fog halni, vagy te fogsz belehalni valamilyen nagyon ritka betegségbe. Ezek mind előfordulhatnak. A következő nagy csoport azok a különféle babonás, illetve vallási kényszergondolatok. Ezek nem azért vannak együtt, mert ez a két dolog szorosan összekapcsolódna, hanem azért, mert pszichésen így sokkal könnyebb egy kategóriaként kezelni őket, és könnyebben érthetőek. Ide tartozhatnak bármilyen vallással kapcsolatos kényszergondolatok, még akkor is, ha az adott páciens nem vallásos.
Például, hogy pokolra fog jutni, hogy az Isten utálja őt, stb. A babonás részébe bármilyen babonában való hitnek a túlzott verziója tartozik. Itt fontos megemlíteni, hogy szintén nem a túlbabonás emberekről van szó, ugyanis a túlbabonás emberek valóban hisznek abban az adott babonában. Az OCD-s beteg viszont fél tőle, hogy mi van, ha megtörténik, de tudja, hogy ez nem reális. Az OCD-s beteg viszont órákat, napokat, heteket tud tölteni azon stresszelve, hogy bármennyire is tudja, hogy ez egy irreális félelem, mi van, hogyha mégis megtörténik. Az utolsó nagy csoport pedig az egyéb kényszergondolatok. Ez azért egy külön csoport, hogy ne diszkrimináljuk azokat, akiknek a kényszergondolatai nem sorolhatók be ezekben a nagyobb csoportokba. Kényszergondolat ugyanis bármiből lehet, bármilyen páciens megélhet olyan kényszergondolatot, amik ebbe nem túlzottan kategorizálhatóak. A másik fő tünet ugye a kompulziók. A kompulziók, magyarul kényszer cselekvések, olyan cselekvések, amiket kvázi önkéntelenül tesz meg az adott páciens. Fontos, hogy nem reflex, tehát nem úgy, mint egy Tourette-szindrómásnál, aki nem tud semmit tenni ez ellen, mert ez egy tudatos cselekvés, tehát az OCD-s beteg tisztában van azzal, hogy ő éppen takarít. Ezen kívül itt is igaz az, ami a kényszergondolatoknál, hogy a beteg tisztában van azzal, hogy ez hülyeség. A beteg tisztában van azzal, hogy fölösleges 35-szer felmosni a padlót, de nem fog tudni ellenállni annak, hogy felmossa 35-ére is a padlót. Bármennyire is tisztában van azzal, hogy az, amit tesz, irreális, fölösleges, nem tudja ezt megállni, csak nagyon nehezen. A kényszerbetegség nagyon gyakran úgy működik, hogy jön egy adott kényszergondolat, és arra válaszul megszületik egy kényszercselekvés. Tehát azért, hogy azt a szorongást, ami keletkezett a kényszergondolat hatására, azt lecsökkentsük, azért teszünk valamit ellene. Tehát egy korábbi példára visszatérve, ott van az a kényszergondolat, hogy ha Ferdinál az a ceruza, akkor az édesanyám meg fog halni. Erre válaszként megszületik az a kényszercselekvés, hogy te egyenesen rakod le azt a ceruzát, és hogyha elferdül, nem hagyod ott. Ha szükséges, többször is megcsinálod, más ceruzákkal is megcsinálod, minden nap újra megcsinálod. Ha esetleg pedig mégis úgy felejtenéd, akkor például útközben visszafordulsz, hazamész, helyre rakod a ceruzát, újra és újra megcsinálod, újra és újra leellenőrzöd, mert nem szeretnéd azt, hogy az édesanyád meghalljon. A kényszer cselekvéseknek is van több nagyobb típusa, amik elég gyakoriak. Az első a különféle tisztítás, mosás, mosakodás, tisztálkodás. Ez ugye az ehhez hasonló kényszergondolatokra adott válasz, tehát többszöri kézmosás, hajmosás, újbóli takarítás, fertőtlenítés, stb. Erre ugye önmagában lehetne azt mondani, hogy ez tök jó dolog, de amikor ez már túlmegy egy adott határon, akkor az rosszat tud tenni a bőrnek, a szervezetnek, a testnek, a környezetünkben élő embereknek, állatoknak. Tehát például a betegségekkel, tehát a szorongás miatt olyan gyakran mosol hajat, hogy már elkezd kihullani a hajad, elvékonyodik, elhal, mert egyszerűen túl sok víz és sampon éri, amit már nem tud elfogadni a hajad. A második nagy csoport azok a rendelkezések, szimmetriára való törekvés, stb. Tehát az a mozdulat, amivel kiegyenesíted azt a ceruzát, rendet raksz újra és újra. Itt nem azért raksz rendet, hogy szép legyen a szobád, hanem azért, mert rettegsz attól, hogy milyen következményei lehetnek annak, ha nem raksz rendet. És nem olyan következményei, amikor a gyerek fél, hogy az anyja le fogja szídni, mert nem rakott rendet, hanem, mint korábban említettem, olyan következményei, hogy valaki ebbe belehal, akár ő maga belehal, esetleg betörnek csak azért, mert rendetlenség van, és úgy látják, hogy akkor van mit elvinni, bármi teljesen irreális, fölösleges dolog és kényszergondolat miatt lehet újra és újra rendet rakni. Ehhez kapcsolódó az ismétlés. Az ismétlés többféle lehet, például szavak ismétlése, mondatok ismétlése, ezzel is megakadályozva, hogy mondjuk valami baj történjen, illetve az adott kényszer
cselekedetnek az újraismétlése, tehát ugye a kézmosásnak, a rendrakásnak és a többinek, amit majd még elmondok. Ehhez kapcsolódó az ellenőrzés is. Különféle dolgoknak az ellenőrzése, hogy jól tetted el, hogy tisztán hagytad el, hogy ott hagytad el, hol kellett neki, hogy bezártad-e az ajtót, hogy elzártad-e a csapot, stb. Stb. Tehát itt nem egyetlen egy ellenőrzésről van szó, hanem például arról, hogy naponta többször is, naponta ezekkel esetleg órákat töltesz, esetleg minden nap elkésel a munkából, mert annyiszor visszafordulsz ellenőrizni, esetleg bele van már számolva a napi rutinodba az, hogy plusz időt töltesz azzal, hogy ellenőrizkedsz, az már egy elég nagy probléma. Egy kicsit kvázi kilóghat a sorból az elkerülés, mint kényszercselekvés. Ez ugye azt jelenti, hogy valamit nem csinálsz meg azért, hogy ne történjen valamilyen gond. Például direkt nem utazol tömegközlekedéssel, hogy ne tudjál ott elkapni valamilyen betegséget. Vagy például nem érintesz meg adott tárgyakat, adott anyagokat, különféle koszosabb dolgokat, esetleg ételeket, mert félsz attól, hogy bekoszolódik a kezed, megbetegszel, megbetegíted a családtagokat, stb. Másik fontos csoport még a számolás, különféle számokkal kapcsolatos kényszercselekvések. Újra és újra megszámolni valamit, például olyan dolgokat is, amiknek semmi jelentősége nincs az életedben. Ha például gyöngyös nyakláncod van, újra megszámolod azt, hogy hány gyöngy van rajta. És például van, aki 5-ször, 10-szer, 20-szor megszámolja ezeket azért, hogy megnyugodjon. Az utolsó és legnehezebben észrevehető és talán laikusoknak a legkevésbé megérthető kényszercselekvés pedig a mentális rituálé. Ez a fejben történő rituáléknak bármilyen formája lehet, tehát gondolatban elismételsz számokat, neveket, hangokat, bevásárlólistát, dalszöveget, bármit újra és újra ismételned kell, újra arra kell gondolnod, újra végig kell mondanod, mert különben valami baj történik, ha te nem arra gondolsz. A kényszergondolatoknál fontos megemlíteni, hogy a kényszergondolatot addig csinálja az adott páciens, amíg egy kielégülés érzést nem érez. Tehát, amíg el nem múlik a kényszergondolat által okozott stressz, addig nem fogja befejezni. Ha ez 5-ször kell megismételni az adott kényszercselekvést, 5-ször fogja. Ha 55-ször, akkor annyiszor. Ami még nagyon gyakori, hogy nem társul teljesen konkrét vagy elkülöníthető kényszer gondolat az adott kényszercselekvéshez, egyszerűen óriási kényszert érez arra a páciens, hogy megtegye azokat. Ezek ugyanúgy irreális cselekvések, ugyanúgy fölöslegesek, de ugyanúgy, mintha kényszergondolat társulna hozzá, muszáj megcsinálnia. Ehhez van egy olyan fogalom, hogy pont jó érzés. Ez annyit akar, hogy addig fogja csinálni az adott páciens az adott kényszercselekvést, amíg úgy nem érzi, hogy na, most ez jó. Ez olyan, mint amikor valamit érzel, hogy valami nincs rendben, és várod azt, hogy na, igen, most rendben van, de nem tudod meghatározni pontosan, hogy mi volt a baj előtte. Na, ez pont ilyen érzés. Az OCD-nél fontos megjegyezni, hogy akkor számít OCD-nek valami, hogyha minimum naponta 1 vagy annál több órát tölt az adott személy összességében a kényszer gondolatokkal és kényszer cselekvésekkel. A kutatások alapján az OCD-s betegek átlagosan körülbelül 3 és 8 óra közötti időt töltenek a kényszer gondolataikkal és cselekvéseikkel. Viszont ez hogy alakul ki? Ugye megbeszéltük, hogy nem az agy fejlődésével van a probléma, de akkor mégis mi történik? Nos, OCD esetén az agyban felborulnak különféle területek és azoknak a működése az eredetileg jól kifejlett agyban, így tehát ez visszavezethető, visszaállítható, azonban átmenetileg az agy nem jól működik. Első körben a homloklebeny egy része, az orbitofrontális kéreg az, ami nem működik jól, illetve hát de túl működik. Ez az a része az agyunknak, ami a hibák észleléséért felel. Az OCD esetén különféle okokból kifolyólag ez túl működik. Így tehát az agy állandó riasztást küld a testnek és az agy többi területének, hogy haló, baj van. Még akkor is, ha valójában nincsen baj. A másik, ami nem működik túl jól, alul működik, azok a bazális ganglionok. Ezek olyan
területei az agynak, amik a kontrollért felelnek, azonban ez, hogyha nem működik, akkor nem tudja kiszűrni a fölösleges gondolatokat, cselekvéseket. Az agy ezen területe elég sok mentális zavarért felelős. Az utolsó pedig a talamusz, ami az agyban egy kvázi forgalomirányítóként működő dolog. Ő megkapja az üzenetet, azonban azt látja, hogy ezt nem szűrték ki a bazális ganglionok, tehát elkezdi irányítani ezeket a gondolatokat, hogy igen, ez akkor egy valóban fontos gondolat, tehát újra és újra elő fog kerülni, mert úgy kódolta, hogy a szűrőrendszer nem szűrte ki, tehát fontos, tehát ezzel kezdeni kell valamit. Ami még fontos, hogy a neurotranszmitterek sem működnek jól. A neurotranszmitterek ugye olyan sejtek, amik az agy területei között különféle információkat visznek át. OCD esetén leginkább a szerotonin neurotranszmitterekkel van a probléma. A szerotonin részben felel a hangulatért, szexualitásért, különféle pihentetésért, megnyugvásáért az agynak. A dopaminnal együtt ezt is szokták boldogsághormonnak nevezni. Az OCD-sek agyában a szerotonin alul működik, nem termelődik elég, így tehát nem megy át az a fajta inger, ami kvázi megnyugtatná, vagy felvidítaná az agyat, ami éppen túlműködik, túlzott problémákat jelez, és a szerotonin pedig nem tesz az ellen, mert nincs belőle elég, nem tud szólni arról, hogy igazából nincs baj, igazából minden rendben, igazából boldogság van. A másik, a már említett dopamin, ami pedig egy jutalmazó, motivációs neurotranszmitter. Ez szintén kevesebb van az OCD-sek agyában, így ugye a motivációjuk, vagy leginkább az erejük arra, hogy szemben álljanak az adott kényszercselekvéssel vagy gondolattal sokkal inkább lecsökken, emellett pedig ugye jutalmat sem kapnak, éppen ezért újra és újra elő fog jönni az a fajta kényszergondolat és az erre adott kényszercselekvés, mint válasz, mert nincs igazából kielégülés az agyban. Az OCD kialakulásának okait még nem teljesen ismerjük, de eléggé valószínűsíthető, hogy milyen arányban játszik szerepet. Az első, a genetikai hajlam, ez kb. 40-50% körül lehet. A gyermek nagy valószínűséggel a hajlamot az OCD-re tudja örökölni, azonban az OCD nem egy örökletes betegség, tehát hogyha neked OCD-d van, akkor az nem valószínű, hogy öröklődni fog, az valószínű, hogy a hajlam meg lesz, ami kialakulhat egyes behatások miatt. Ez egy nagyon érdekes adat az, hogy a kutatások azt mutatták, hogy az egypetéjű ikreknél az OCD együttes előfordulása, tehát az, hogy mind a két személynek az ikerpárból van OCD-je, az kb. 45-60% közötti esélyszámra tehető. Ez a szám kétpetéjű ikreknél csak 10-20%. Ez ugye arra enged minket következtetni, hogy a genetikának óriási befolyása van arra, hogy van-e hajlam valakiben az OCD-re. Ehhez valamilyen szinten kapcsolódik az, hogy az agy betegségeire is lehet hajlamot örökölni. Tehát ha az egyik szülőnek, vagy akár mindkettőnek olyan másféle pszichiátriai, vagy akár csak neurológiai betegsége van, ami hasonló agyterületeket érint, mint az OCD, akkor szintén nagyobb az esély annak, hogy az gyermek OCD-ben fog szenvedni. Körülbelül 20-25%-ban befolyásolja az OCD kialakulását a különféle pszichológiai tényezők megléte, illetve hiánya. A kognitív torzítások eredetileg szorongás, egy rosszul kezelt szorongás, vagy az eleve mondjuk nagyon önhibáztató személyiség, nagyon sokat dobnak azon, hogy valakinek OCD-je legyen. Ehhez kapcsolódóan a környezeti vagy életesemény tényezők körülbelül 10-20%-ban járulnak hozzá a betegséghez. Itt fontos megemlíteni, hogy nem genetikailag is fontos, ha az egyik szülő mondjuk OCD-ben szenved, ugyanis ugye a gyermek eltanulja a különféle dolgokat a szülőktől, mindent a szüleinktől tanulunk el, tehát még ha a genetikai hajlamot nem számoljuk, akkor is nagyon-nagyon nagy eséllyel lesz szintén OCD-s a gyermek, ugyanis megtanulja a szüleitől, hogy ez így működik. Ezen kívül nagyon-nagyon ritkán előfordulnak olyan esetek, amikor különféle fertőzések, betegségek is befolyásolták az OCD kialakulását, tehát olyan fertőzések, balesetek például, amikor olyan agyterületek fertőződtek meg, vagy sérültek meg, amik ugye
alul vagy túlműködnek az OCD esetén. Nézzünk meg egy kicsi történelmi hátteret. Nyugi, nem fogok órát tartani, ez egy nagyon gyors kis rész lesz. Csak gyorsan bemutatom, hogy hogyan is jutottunk el oda, hogy ma már ez egy ismert, elfogadott és diagnosztizálható betegség. A középkori Európában ugye a vallás játszotta a fő szerepet, így természetesen az OCD-s betegeket is különféle kényszeres imádkozóknak tekintették, esetleg olyan embereknek, akiket az agyukat befolyásolja az ördög, vagy bármi ilyesmi. Nyilván ugyanúgy, ahogy az összes többi mentális betegséggel, ezzel sem voltak túl megértőek és elfogadóak az emberek. A 17-18. Században az orvosok már felfedezték azt, hogy az agynak ezen területei tudnak alulműködni vagy túlműködni, és hogy ez különféle problémákat okoz a betegeknél, de ezt még csak neurológiailag próbálták kutatni, és akkor még ugye az agy felépítéséről sem tudtak ennyi mindent. 1838-ban jött egy nagyon fontos áttörés, amikor Jean-Étienne Dominique Esquivel, nagyon remélem, hogy jól ejtettem a nevét, nyilván tökéletesen nem tudom, mert francia. Bocsánat mindenkitől innen is ismét, aki beszél franciául, ez már az előző videóban is probléma volt, mindegy. Tehát ez az úriember a monománia, tehát a részleges álmazavarnak az egyik típusaként írta le az OCD-t, ezt ugye ekkor még nem hívták OCD-nek. A részleges álmazavar azt jelentett ekkoriban, hogy az adott beteg tud működni az élet számos területén, teljesen normálisan, csak egyes területek vannak, amiben nehézségeket észlel. Ez azért volt egy nagyon fontos áttörés, mert ezzel leírtuk azt, hogy az OCD nem egy általános, minden pillanatban jelenlévő probléma, ami nem befolyásolja a teljes életét az adott betegnek. Ezt ugyanakkor még nem tudták, de ez ugye kiszűri azt is, hogy ez nem egy személyiségzavar, amiről már volt szó. Ez a férfi, akinek nem fogom újra kimondani a nevét, azt is felismerte, hogy az OCD-s betegek rendelkeznek a reális látással, tehát rálátnak a betegségükre, tisztában vannak azzal, hogy nem reálisak a gondolatok, ellentétben mondjuk a paranoid személyiségzavarral. Egy másik, természetesen francia pszichiáter, Jean-Pierre Faré, a kétség őrületének nevezte el a betegséget. Ez ugye abból fakad, hogy az OCD-s beteg mindent kétségbe von, mindentől fél, azonban teljesen tisztában van azzal, hogy ez fölösleges félelem, mégis kételkedik abban, hogy az, amit tesz, az jó-e, nem jó-e. Ugye ez most is fontos, hogy az OCD-sek nagyon bizonytalan emberek, egyébként az OCD ki tud hatni a döntésképességre is, mert egyszerűen bizonytalanak abban, hogy milyen szintű súlya van az adott döntésüknek. A 20. század elején külön-külön, mint egy harmadik francia pszichiáter, Pierre Janet, és a méltán híres Sigmund Freud is elkülönítették az OCD-t más különféle pszichiátriai zavaroktól. Ezeket akkor még nem úgy hívták, ahogy ma, de körülbelül lefedték azt, hogy az OCD nem egyenlő a depresszióval, motiválatlansággal, szorongással, ez egy külön zavar. 1980-tól az OCD egy külön pszichiátriai diagnózisként van jelen tartva. Itt fontos megjegyezni, hogy az OCD-nek is van elég sokféle fajtája, amit én természetesen nem ismerek mindet, nem vagyok pszichológus vagy pszichiáter, viszont fontos kiemelni, hogy például vannak olyan betegek, akiknél csak kényszergondolatok vannak, tehát ezekhez nem társul kényszercselekvés, és a fordítottja is létezik, amikor csak kényszercselekvések léteznek. Ezek ritkán fordulnak elő, a leggyakoribb az, hogy a betegnél mind a kettő előfordul, nyilván az eltérő, hogy kinél milyen mértékben. Ha már a diagnózis. A diagnózisnak ugye a feltétele az, hogy több mint 1 órát töltsön a beteg ezekkel a kényszerekkel, mint ezt már beszéltük. Nyilván a diagnózist pszichiáter tudja kiadni. A pszichiáter különféle beszélgetések alapján, meg a pszichológussal való egyeztetés alapján nyilván el tudjuk dönteni, hogy az adott zavar mi. Ezeket most nem fogjuk kibeszélni, mert nem pszichiáter és pszichológia szakon vagyunk az egyetemen. Ami viszont fontos, hogy vannak különféle skálák, kérdőívek, amik
kifejezetten az OCD-re lettek megírva. Ezeknek a legfőbb feladata, hogy az OCD-nek a mértékét mérjék, tehát mennyi időt töltenek naponta az adott emberek a kényszerekkel, ez mekkora szorongást okoz bennük, milyen fajta kényszereik vannak, stb. Mérik esetleg azt is, hogy az adott páciens mennyire tud ellenállni ezeknek a kényszereknek, ezáltal besorolják őt, hogy ő egyáltalán OCD-se, és ha igen, ez mennyire egy súlyos probléma nála. Erre elég sok példa van, az egyik ilyen a Yale-Brown Obsessive Compulsive Scale, vagyis YBOCS, csak hogy jó magyarosak legyünk. Aztán van az Obsessive Compulsive Inventory Revised, vagyis OCIR, illetve például a Dimensional Obsessive Compulsive Scale, vagyis DOCS is. Na de, gyógyítható-e az OCD, és ha igen, hogyan? Jó hírem van, az OCD egy gyógyítható betegség, ugyanis még nem rögzült, és nem egy fejlődési betegség. Az OCD elsősorban, ugyanúgy, mint az összes többi mentális zavar, pszichoterápiával gyógyítható. Ebből lehet hasznos a kognitív viselkedés terápia, ami segít abban, hogy hogyan győzzük le a különféle kényszer gondolatokat és kényszercselekvéseket, hogyan álljuk meg, hogyan halasszuk például későbbre, stb. A másik a sématerápia, ami kicsit mélyebbre hatol, és megnézi, hogy tulajdonképpen mik vezettek oda, hogy az OCD kialakuljon. Természetesen szükség esetén gyógyszeres kezelést is alkalmaznak a pszichoterápia mellett. Gyógyszeres kezelés esetén elsősorban az SSRI kategóriájú gyógyszereket szokták felírni. Ezek olyan gyógyszerek, amik tompítják az agynak azon területét, amik visszafogják a szerotonint. Tehát a szerotonin megtermelődik, az agynak egy adott része azt visszafogja, viszont ha ezt a gyógyszert beveszed, az agy visszafogó része az kevésbé fog működni, tehát az eleve alul termelt szerotonin legalább célba ér. Amiket még szoktak alkalmazni, azok különféle antipszichotikumok, amik a szorongást csökkentik. Ennek hatására ugye a kényszer gondolatokhoz kapcsolódó szorongás az csökken, kevésbé zavar minket a betegség, jobban ellen tudunk állni a kényszercselekvéseknek. Nagyon ritkán alkalmaznak mélyagyi stimulációt, TBS, TMS-t, de ezek kísérletiek és nagyon-nagyon ritkák. Nézzük meg néhány statisztikai adatot. 1 percben. Az első és legfontosabb, hogy az emberiségnek körülbelül 2-3%-a küzd OCD-vel. Ez azt jelenti, hogy körülbelül minden 50. ember OCD-s, vagy még több. Érdekesség, hogy a Covid pandémia óta az OCD-s betegek száma megnőtt. Férfiaknál gyakoribb, hogy az OCD gyermekkorban vagy fiatal serdülőkorban jelentkezik, nőknél pedig az a gyakoribb, hogy idősebb serdülőkorban vagy már felnőtt korban jön elő a betegség. Átlagosan azonban azt mondhatjuk, hogy körülbelül 10 és 25 év között a leggyakoribb, hogy jelentkezik az OCD. Az OCD-vel sajnos elég gyakoriak a különféle komorbid zavarok, tehát olyan mentális betegségek, amik egyszer jelentkeznek az OCD-vel. Ezek közül a leggyakoribb, amivel az OCD-s betegek 30-50%-a küzd, az a depresszív hangulatzavar. Ezen kívül más hangulatzavarok, szorongásos zavarok és pánikbetegség is egészen gyakori. Ami még elő szokott fordulni, azok különféle tikszavarak és Tourette-szindróma, illetve ADHD, avagy figyelemzavaros hiperaktivitási zavar. Itt fontos megemlíteni, hogy sokak szemében teljesen illogikusnak tűnik az a gondolat, hogy a figyelemzavar és a kényszerbetegség együtt járhat. Ez azonban sajnos nem egyedi eset. Az agynak ilyenkor hasonló területeiben vannak a különféle problémák, nyilvánvalóan ilyenkor mind a két területen megjelennek a tünetek. Ez ráadásul erősíti is egymást, mert például lehetnek kényszergondolatait az ADHD-ról, és fordítva az ADHD is kihathat arra, hogy te mennyire vagy kényszeres, vagy mennyire tudod például betartani kvázi a rituáléidat. Nézzük meg egy-két tévhitet, illetve olyan dolgot, amit ne mondj, vagy ne tegyél akkor, hogyha van OCD-s ismerősöd, és igazából akkor sem, hogyha nincsen. Ennek el fogom mondani az ellenkezőjét is, hogy mit tegyél, és mi az, ami valóság az OCD-ben. Az első, hogy az OCD egyenlő a tisztaságmániával. Ez
Nagyon nem igaz, mint egyrészt megbeszéltük, az OCD ennél sokkal komplexebb betegség. Másrészt az OCD-s betegeknek körülbelül 25-30%-a az, ahol a tisztasággal kapcsolatos kényszer, gondolatok, illetve cselekvések a legfőbb tünetek. Egy különleges és sajnos elterjedt tévhit, ami a szociális média elterjedésével vált nagyon híressé, az az, hogy valamennyire mindenki OCD-s. Na, ez teljesen baromság. Az OCD egy betegség, egy diagnózis. Ez olyan, mintha azt mondanád, hogy valamennyire mindenki rákos. Nem. Mindenkiben vannak potenciális rákos sejtek, amik rákká alakulhatnak. Ettől függetlenül nem vagy rákos. Ugyanígy van az OCD-nél. Mindenkinek van esélye OCD-snek lenni. Mindenkinek vannak kis rituáléi, de ez nem tesz OCD-sí. Nem leszel OCD-s attól, mert mondjuk szereted a rendet. Úgyhogy létszi, soha nem mondd azt, hogy jaj, de OCD-s vagyok, jaj, most egy kicsit be-OCD-ztem, mert egyrészt ez nem menő, másrészt az OCD egy komoly betegség, ami komoly életvezetési problémákat okoz embereknek. Úgyhogy kérlek, legyél tisztelettudó. Ami még nagyon fontos, hogy az OCD-s betegeknek semmi baja nincs az akaraterejükkel. Az OCD-s betegek nagyon is szeretnék leállítani ezt a problémát, de nem tudják, mert az agyukban valami megváltozott. Tehát, ami nagyon fontos, soha ne bagatelizáld az OCD-t. Soha ne mondd azt, hogy ez csak rendmánia, vagy hogy te is szereted a rendet. A másik, hogy soha ne várd el egy OCD-stől, hogy OCD-s legyen. Jaj, rakjál már rendet, te vagy olyan OCD-s, vagy úristen, hogy lehet ilyen a szobád, hogyha egyszer OCD-s vagy. Ilyet nem mondunk, mert ez csak ront a helyzeten, soha nem fog segíteni. Ne használd ki azt, hogy valaki másnak valamilyen betegsége van. Ami fontos, és sokszor félreértik sajnos, főleg szülők, hogy a segítség a kényszerekben nem segít. Sőt, ez csak turvábbá teszi a betegséget. A gyerek ugyanis megtanulja, hogy ezek reális dolgok, ezek hétköznapi dolgok, és segítséget kap velük. Tehát azt, hogy kiszolgáljuk az OCD-t, az csak felerősíti azt. Sajnos ez egy nagyon nehéz dolog, de ezt mindenkinek meg kell értenie, hogy nem lehet legyőzni az OCD-t, amíg mindenki kiszolgálja azt. Mindig legyél türelmes azzal az emberrel, akiről tudod, hogy OCD-je van. Nem direkt csinálja, nem téged szeretne megvárakoztatni, nem azért nem fog veled kezed, mert mondjuk utál téged. Legyél megértő és türelmes, mert így tudod segíteni azt, hogy ő is az legyen magával, és így tudjon tovább fejlődni és gyógyulni. Hallgass meg, ne tabusíts! Mindig hallgass meg, hogyha ő szeretne megnyílni neked. Egyrészt ne kérdezd ki, mert majd megnyílik, ha szeretne, de ha már megnyílt, ne tabusítsd, azt se, hogyha bármilyen szexuális kényszer gondolata van például, hogyha olyan dolgokat csinál, amiről mindketten tudjátok, hogy fölösleges. Ő is tudja, nem kell mondani neki. Tisztában van vele. Úgyhogy értsd meg, hallgassd meg, és csak támogasd. És az egyik, ha nem a legfontosabb, hogy ne szórakozz az OCD-vel. Ne csinálj olyat, hogy mondjuk, ha tudod, hogy valaki OCD-s, mindig rendezkedik, mondjuk a rendmánia nála tényleg nagyon erős, mondjuk a renddel kapcsolatos, szimmetriával kapcsolatos kényszergondolatok, vagy igazából bármi mással kapcsolatos kényszergondolatok, ne kezd azt ki. Szórakozásból ne rakd oda Ferdén azt a ceruzát, és nevest ki, hogy ha, nézzed, Ferdén van ott. Szegény embernek olyan szintű szorongást okozol, amit el sem tudsz képzelni, úgyhogy légy oly kedves, ezt ne csináld, mert ezzel emberek lelki világába teljesen belegázolsz, és nagyon-nagyon megnehezíted az ő gyógyulását. Viszont mit tehetsz, ha mégis OCD-d van? Első körben, ha gyanakszol magadra, fordulj szakemberhez. Mindig. Ne az internetes instás teszteket töltögest ki, nem. Fordulj egy pszichológushoz, egy pszichiáterhez. Magyarországon a pszichiáter ugyanúgy az általános orvosi ellátásban benne van, sok munkahely és iskola foglalkoztat pszichológusokat, mentálhigiénés szakembereket, hozzájuk is fordulhatsz. Bátran, bármikor. Ha rossz szakemberhez fordulsz, akkor ő úgyis tudni fogja, hogy ki az a szakember, aki valóban tud neked segíteni, és át fog hozzá irányítani. És ami nagyon fontos, ne esd pánikba. Ez, mint már mondtam, az emberiség 2-3%-ában meglévő betegség, tehát nem vagy egyedül,
és soha ne gondold úgy, hogy ez a te hibád. Nem te tehetsz róla, nem te választottad. Itt jön egy kis promóciós rész, nyilván ez nem egy hivatalos promóció, nem is tudnak róla, hogy csinálom, viszont én része voltam ennek a programnak, és én nagyon szerettem. Magyarországon a Bethesda Gyermekkórháznak van egy különleges programja, a Kamasz Szakasz nevű tulajdonképpen osztály a pszichiátrián belül. Itt kamaszokkal foglalkoznak, akik egy-egy adott mentális zavarral küzdenek. Van többféle csoportjuk, amik szorongással, pánikbetegséggel, ADHD-val, illetve OCD-vel foglalkoznak. Ezek leginkább egyhetes intenzív terápiák, kognitív viselkedésterápiák, amikor a gyerek egy egész hetet ott tölt. Ezek kvázi olyanok, mint egy bejárós tábor, ott megtanultak technikákat, van mindig olyan személy, aki már kigyógyult az adott betegségből, és őt hívják meg, és ő beszél erről, vannak különféle terápiás gyakorlatok, személyes beszélgetés, vannak különféle játékok, közös kis szórakozások, kis tesztek, úgyhogy nagyon-nagyon jó, nagyon ajánlom. Én több ilyen csoporton is jártam már, most már nem mehetnék sajnos, elég nagy vagyok már, viszont ha van gyermeked, aki mondjuk bármi ilyesmivel küzd, akkor ajánlom figyelmetbe, illetve hogyha te magad küzdesz, és még fiatal vagy, akkor hajrá, jó utat! Gyorsan megmutatom, hogy minden ilyen Bethesdás, egyhetes, gyors terápia alatt kaptak majd egy ilyen kis munkafizetát, amiben tök sok dolog benne van. Ebben vannak különféle gyakorlatok, leírás a betegségről, különféle dolgok, ami által jobban kiismerheted magad a betegségben, különféle kis kihívások, úgyhogy ez nagyon jó, ez ugye nekem a mai napig megvan, ez ugye az OCD, és direkt azt hoztam. Cat, nagyon kis aranyos, és nagyon nagy segítség. Ha bárkit ez jobban érdekel, nyugodtan keressetek meg, egyébként pedig nyilván a Bethesda honlapján bármit megtaláltok. A végére pedig egy kis kitekintés. Vannak sztárok, akik szintén OCD-vel küzdenek, és nem titkolják ezt. Pár példát behozva, David Beckham, Leonardo DiCaprio és Daniel Radcliffe is ebben a betegségben küzd. És legeslegutoljára, aki látta a Ginny és George-át a 3. évadból, emlékeztek erre a jelenetre? Lemegyek, ott kevesebb a zavaró tényező. Mindenki meghal, akit szeretek. Nem jó. Nos, ez a jelenet egyértelműsíti azt, hogy Maxnek feltétlenül OCD-je van, és be is mutatja nagyon jól, szemben nagyon sok médiummal, hogy az OCD nem csak a rend. Ennyi is lett volna már ez a videó, remélem, hogy élveztétek, én nagyon élveztem elkészíteni. Hogyha pedig tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és ha nagyon tetszett és érdekelnek hasonló tartalmak, iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is. Én Veronika voltam. Sziasztok!